Szabó Péter polgármester adta át Vasadi Andrásnénak a Deák Ferenc díjat 2020-ban. Az elismerést két évente ítélik oda azoknak, akik a polgármesteri hivatalban legalább 5 éve alkalmazásban állnak, és kimagasló teljesítményt nyújtanak köztisztviselő munkájukban. A polgármesteri hivatalban most is várják a felterjesztéseket. Azon személyre várnak javaslatot, akik kiemelkedő munkájukkal hozzájárultak a város közigazgatási tevékenysége szakmai színvonalának növeléséhez, a lakosság ügyeinek kultúrát intézéséhez, továbbá magas színvonalú előkészítő és végrehajtó munkát végeztek a képviselőtestület számára. Az elismerést a Közszolgálati Tisztviselők Napja alkalmából szervezett városi ünnepségen adják majd át. Emellett a Pongrász Sándor kitüntetése is vár javaslatokat az önkormányzat. Paksváros önkormányzat a Pongrácz Sándor kitüntetéssel ismeri el azok tevékenységét, akik munkájukkal jelentősen hozzájárultak a településünk egészségügyi ellátásnak a fejlesztéséhez, és e területen egy kimagasló eredményt, teljesítményt nyújtottak. Az elismerést páros évben orvos, páratlan évben pedig az szakmai munkát segítő egészségügyi dolgozónak ítélik oda. Ennek megfelelően idén az orvosi ajánlásokat várják. A kitüntetések adományozására javaslatot tehet minden paksi lakos, paksi székhelyi jogi személy, valamint jogi személyiséggel nem rendelkező szervezet. Az ajánlásnak tartalmaznia kell a jelöltnek azon teljesítményét, ami méltóvá teszi a kitüntetésre. Az indoklással alátámasztott javaslatokat 2022. május 20-áig írásban lehet eljuttatni dr. Blazsek Balázs címzetes főjegyzőhöz.